A Buddha. Ruzsa Ferenc előadása. Jó reggelt kívánok! A mai óránkon a Buddhával fogunk foglalkozni, meg talán érintőlegesen a buddhizmussal. A Buddha néven ismert személynek ez a megnevezése tulajdonképpen nem tulajdonnév, hanem egy tekintélyi jelző, azt jelenti, hogy felébredett vagy megvilágosodott. Az életéről viszonylag keveset tudunk, ma van egy erős legenda, ami beszél róla. Ez szerint a legenda szerint a Buddha egy kis törzsi királyságban a király legidősebb fiaként, tehát trónörökésként született volna. Ez a törzs a sákják törzse, az indiai kultúrkörnek az észak-keleti határán élt akkortájt, a szülőhelye a mai Nepálba esik, közel az indiai határhoz. Úgy hívják a helyet, hogy Lumbini, akkori szanszkrit kiejtéssel, mai nepáli kiejtéssel Rumindei. A legenda szerint az ifjú, akit Siddhárthának, szó szerint beteljesedett célúnak neveztek el, és a nemzetség neve pedig Gótama vagy Gautama volt. Tehát az ifjú Gautama Siddhártháról az apukája jóslatot kért, és a jóslat azt tartalmazta, hogy a gyerek mindenképpen karrier előtt áll, csak nem világos, hogy milyen lesz a karrierje, vagy világmegváltó szentember lesz belőle, vagy pedig világhódító uralkodó. Nos, az apuka szakmai elfogultságok miatt úgy döntött, hogy sokkal jobban tetszik neki az uralkodói karrier, úgyhogy inkább ezt próbálja előkészíteni a gyereknek. És azt gondolta, hogy szent embernek azért megy valaki, mert észrevesz, hogy a világ tökéletlen, teli van kellemetlenségektől, és mindent elkövetett, hogy a gyereket megóvja az élet nyűgétől, nyilaitól, tehát egy szuperhedonista környezetben nevelte volna. Ami rendben is van, csak sajnos a szentekhez a királyokon kívül, meg az apukájukon kívül az isteneknek is van közük, és az istenek úgy döntöttek, hogy nem jó választás, legyen itt csak inkább világmegváltó szentember belőle, és kibabráltak az apukával, amikor az ifjú herceg ki akart vonulni a városi parkba egy kis szórakozás véget, akkor huncut módon jeleket állítottak elé. Először egy aggastyánnal találkozott, egy hajlott hátú botra támaszkodó, egyfokú, reszketegvén emberrel, és csodálkozva kérdezte a kocsiját, hát ez micsoda? Ember egyáltalán? Ez miféle? Hát ilyet még nem láttam. És akkor a kocsis mondta, hogy hát nem, ez teljesen normális ember öregemben. Na de hát mi történt vele? Valami baja van? Hát nem, nincs neki semmi baj, ez egyszerűen ez a természet rendje, idővel mindenki ilyen lesz. Én is ilyen leszek, kérdezte az ifjú Siddhártha megdöbbenten. De a válaszfallatán roppantó rossz kedvű lett. Na, amikor legközelebb kilovagolt, akkor hasonló történik, csak nem egy aggastyánnal, hanem valami súlyos nyavajában szenvedő beteggel szembesítik az istenek. A harmadik kilovagolás során pedig egy halottat szállító menetet varázsolnak elé illúzióképpen. És amikor így módon már szembesül az, hogy bizony az életben elkerülhetetlen az öregség, a betegség és a halál, a negyedik kikocsizás során pedig a tiszta, nyugodt, fénylő arcú, sugárzó szentembert varázsoltak elé az istenek, és hát erről a kocsis nem sokat tudhatott mondani, mert hogy éppen nem volt a világon buddhizmus, mondja a szent hagyomány, de az istenek megvilágosították az elméjét, úgyhogy ezt is el tudta magyarázni az ifjú hercegnek, hogy is van az ilyen szent emberrel, hogy az túl van mindezeken a szenvedéseken és fájdalmakon. És akkor az ifjú Siddhártha elhatározta, hogy nem is tetszik neki az élet, ha ennyi nyavajával van sújtva, viszont vonzó neki ez a szent karrier, és ő is ezzel próbálkozik. Ebben nem akadályozta meg, hogy volt neki ifjú szép felesége, csúcsminőségű háreme,
szép kisfia egy éjszaka kilopódzik a palotából, és a kocsihajtójával együtt Kioson. Megint csak az Isten gondoskodnak róla, hogy ne nyikorogjanak az ajtók, úgyhogy senki nem veszi észre a távozását. Majd amikor elég távolra ér a szülővárostól, Kapilavasztutól, akkor ruhát cserél a kocsisával, és egyszerű ruhában a nemes ifjakra jellemző hosszú haját levágva elindul keresni a bölcsességet, a szent életet. No, hát ez idáig nagyjából tisztán legenda, azaz egy szó sem igaz belőle. Az igazság az valószínűleg egyszerűen annyi, hogy egy valóban sátja törzsbeli, a minden bizonnyal tisztes, megbecsült, szabad embernek a gyermeke volt a Buddha, és az szintén biztosan igaz, hogy volt neki egy kisfia, amikor odahagyta a világi életet. Innentől, ami következik, az már sokkal közelebb áll a tényekhez, tehát itt a legendák, és amit gondolunk róluk, hogy mi lehetett a valóság, az párhuzamosak. Két különböző szentembernél, vagy mondhatnánk úgy is, hogy erdei professzornál folytat tanulmányokat a leendő megvilágosodott Aráda Kálámánál és Uddaka Rámaputtánál. Ez egy kicsit bizonytalan, hogy stimmel, de végsősorban túl sokunk nincs kételni. Hogy az egyikük a Szánkhja, a másikuk a jóga tradíciónak lehetett a mestere. Mind a kettőnél vörös diplomával végez, a mester azt mondja, hogy gyere mellém tanársegédnek, de a Buddha azt mondja, hogy köszi, hát hogyha itt ennyi volt a tanulnivaló, akkor én még nem értem el azt, amit akartam, nevezetesen a teljes megszabadulást, minden világi szenvedést, akkor inkább tovább állnék. Amikor a második mesterét is odahagyja, akkor nem egyedül távozik, hanem 5 diáktársa vele megy, mondvá, hogy ez egy nagyon tehetséges ifjú, villámgyorsan elsajátította mindazt, amit itt lehet, hát ha talál még mást is, és ha talál mást is, ami több és még fontosabb, mint amit eddig tanultunk, akkor azt nyilván elmondja nekünk. Úgyhogy innentől kezdve egy kis 6 fős alapítványi magániskolát üzemeltet a mester. 4 éven át kísérletezik. Lényegében a tanult módokon csak azt próbál még jobban csinálni, ami itt elsősorban azt jelenti, hogy a jóga irányzatra jellemző aszketikus tendenciákat fogozza a végletekig. Gyakorlatilag megöli magát, nem eszik, nagyon keveset iszik, teljesen lesoványodik, ahogy ő maga írja, amikor a hasamat tapintottam, a csigolyáimat érintettem. Ezt előszeretettel ábrázolják a buddhista művészetben, tehát amikor egy lótuszvésben ülő, gyakorlatilag csontváz külső embert látunk, akkor ez a Buddhának a megvilágosodása előtti nagy aszkézisének az ábrázolása. No, és amikor ilyen módon gyötri magát, próbálkozik, kísérletezik, arra a konklúzióra jut, hogy nagyjából innen már csak egy lépés van hátra a meghalás, és az feltehetőleg nem az, amit ő keresett. Úgyhogy, ha ezt a fajta aszkézést, önkínzást már nem lehet tovább fokozni, és mégsem hozta el a kívánt eredményt, akkor nem ez a jó út. Ezen a ponton eszébe jut egy gyermekkori élménye, ami úgy hangzik, hogy valamikor az apuka éppen szántott a mezőn, ő meg egy fa tövében üldögélt, és valahogy olyan volt az időjárás, vagy nem is tudom, beteg lehetett a gyerek, akárhogy is, valahogy furcsán eltávolodott tőle a világ, mintha kívül került volna rajta, és az egész tökéletesen békésnek és harmonikusnak, tulajdonképpen boldognak tűnt. Hát, ha ez az út vezet a megszabaduláshoz, gondolta magában az ifjú, már nem annyira ifjú, 30 éves Siddhartha, de ehhez nem tartozik önkínzás. Úgyhogy
Innentől kezdve a mi fogalmaink szerint még mindig egészen brutális, aszketikus életmódban él, de az akkori fogalmak szerint ez már nem volt az, úgyhogy amikor a vele jött szerzetes társak, a tanítványai ezt látták, mélyen elkeseredtek és csalódtak a mesterükben, hogy hát ez a kóta, ez letért az igazság keresésének az útjáról, az élvezeteket hajhásza. Mert hogy mit tudom én, egy nap megevett akár egy egész tányérnyi borsópépet, vagy e fajta hedonista dolgokat művelt, szóval ott hagyják. Egyedül marad, ami úgy tűnik, hogy szerencsés véletlen volt, mert ezután nem sokkal, pár héttel ezután éri el azt a meditációs állapotot, amit azóta a buddhista hagyomány a megvilágosodásnak nevez, szambódhi, a teljes felébredésnek. Ez tehát a megöröklött aszketikus meditatív hagyománnyal szemben egy nem aszketikus, hanem nyugodt és tulajdonképpen örömteli, boldogságos meditációs út. Amin ezt elérte, a megvilágosodásával egyúttal a buddhista hagyomány szerint véget is ért az ő vándorlása születésről születésre. Tehát, hogy ezzel a megvilágosodással egyúttal elérte a nirvánát, szó szerint az ellobbanást, kialvást, a tűz kialvását jelenti a szó. És az ilyen ember az nem születik újjá többet. Amúgy a buddhisták is, mint azóta a hinduk is kivétel nélkül, tehát hisznek abban, hogy az emberi élet az csak egy hosszú epizód, egy végtelen sorozatban, egy természettől végtelen sorozatban, ahol a halál után újabb születés következik, és ezt az határozza meg, hogy mondjuk így erkölcsi értelemben milyen életet folytatott az ember. Ugye ezt hívják a karma törvényének, a cselekedetek törvényének. Ezt nem valami fajta bíró vagy Isten igazítja el, hanem lényegében természettörvényként működik az Indiában teljesen általános meggyőződés szerint. Miután ebben a megvilágosodott állapotban néhány felismerésre is jutott, majd látni fogjuk, hogy nem borzasztó bonyolult felismerésekről van szó. A szent hagyomány szerint itt megint nem venném teljesen biztos, hogy szó szerint igaz, amit mond a szent hagyomány. A szent hagyomány szerint azt gondolta magában, hogy jól van, én elértem a megszabadulást, oké, ezt akartam, ennyi. Hogy ezt másnak is elmondjam, fel nem vetődik. Fárasztó dolog tanítani, és az emberek szemeit por fedi. Úgyse ér el hozzájuk a tanításom. Szóval eldöntött, hogy nem tanít, de hát, mint már láttuk, az istenek is érdekeltek voltak ebben a bizniszben, úgyhogy nem hagyták a dolgot. Maga a teremtő Isten, Brahma, Sahampati keresi fel Buddhát, és szép versekben rádumálja, hogy nem így van ez, mert persze az emberek olyanok, de néhány embernek a szemeit csak kevéssé fedi por, és azoknak érdemes tanítani. Amikor sikerül meggyőznie az immáron, tehát joggal Buddhának nevezhető mestert arról, hogy hát akkor tanítson, akkor végig gondolja, hogy kinek is taníthatnék. Az első ötlete, hogy tanítok a korábbi mestereimnek, sokat tanultam tőlük, illik meghálálni, és ráadásul elég értelmes, rendes emberek, menni fog, de hát sajnos ilyenkor a mindent látó szemével körbetekintve a világon megállapította, hogy mind a ketten meghaltak. Úgyhogy ez nem fog menni. Akkor a második legjobb tippje az az, hogy hát akkor próbálkozik azokkal a szerzetes társaival, akik nem olyan régen vettek tőle búcsút, és szintén mindent látó szemével körbetekintve a világon megállapítja, hogy hát ezek ott vannak nem messze Benáresztől, úgyhogy oda ballag Benáresz mellé, ez egy olyan 150-200 kilométeres séta lehetett, ott meg is találja a szerzeteseket. Benáresz mellett a Szárnátnak nevezett kis faluban, amit akkor nem Benáresznek és nem Szárnátnak hívtak, hanem úgy hívták, hogy ez az Isipatana vadaspark.
és ott őket kezdi tanítani. Nem mondanám, hogy szívesen fogadták, tehát amikor látják, hogy közeledik, mindenfajta csúfondáros dolgokat mondtak róla, hogy hát valaha azt hittük, hogy mesterez, de hát a bővelkedés útjára tért, ne is köszönjünk neki, de persze nem bírják megcsinálni, úgyhogy végül is udvariasan fogadják, a Buddha pedig nem veszi túlságosan zokon a hepciáskodásukat, tanítja őket, és természetesen azonnal célba érnek a szavai, és ők is elérik a megvilágosodott, megszabadult állapotot, csak nem önerőből. Az ilyen embert a buddhista hagyomány nem buddhának nevezi, hanem arhatnak. Tehát egy olyan ember, aki nem önerőből, hanem a buddhizmus hatására éri el gyakorlatilag ugyanezt a célt. Ez az arhat, tehát szintén olyan ember, aki nem születik többet újjá. Maga a szó azt jelenti, az arhat, hogy méltó. Az a tanítás, amit ennek az 5 emberkének mond a Buddha Benares mellett, ez egy nagyon fontos, alapvető szövege a buddhizmusnak. Akkor nem adtak címeket, se a műveknek, se a beszédeknek, persze utólagos címei vannak. Időnként Benaresi beszéd néven, vagy Benaresi prédikáció néven emlegetik, leggyakrabban azonban a Dhammacakkappavattana Szutta néven emlegetik, vagyis a tan kerekének megforgatása, tanítóbeszéd. Ezt a szöveget majd mindjárt szemügyre vesszük. Természetesen nem volt senkinél jelen akkor magnetofon, úgyhogy nem kell teljesen készpénznek vennünk, hogy szó szerint minden így hangzott el. De valószínűleg a tartalma stimmel, és valószínűleg a beszéd ebben a formájában még a Buddha életében lecsiszolódott egyfajta olyan funkcióval, hogy ez egy első, de mindent összefoglaló tanítás. Tehát elvileg nem tételezi fel, hogy valaki már ismerős a buddhizmussal, másrészt meg mindent tartalmaz, hiszen a mese szerint tartalmaznia kell, hiszen ennek hatására elérték a szerzetesek az arhatságot. Ez tehát valami fajta buddhista kiskáténak tekinthető, amiben hihetetlen tömören szerepelnek a buddhizmus alapvető meglátásai. Innentől kezdve a sztori meglehetősen unalmas lesz, a Buddha még majdnem 50 éven keresztül jár a világban, tanít, egyre több szerzetese lesz, aztán a végén meghal, és kész. Körülbelül ennyi a sztori. A másik hasonlóan izgalmas tanítóbeszéd a Buddhának, ez az első, az, ami nagyon izgalmas, a másik pedig az utolsó. Az mondjuk, aki igazán kíváncsi a Buddhára, én például az vagyok, aznak számára borzasztóra fontos ez az utolsó szöveg, az a neve, hogy Mahapariníbbána Szutta, tehát a teljes ellobbanásról szóló nagy tanítóbeszéd. Valójában nem tanítóbeszéd, ez a leghosszabb szöveg az ortodox buddhista hagyományban, vagy 70 oldalon keresztül meséli el a Buddha utolsó 3 hónapját. Az érdekességét az adja, hogy nyilván a mester élete vége felé volt a legtöbb tanítványa, akkor volt a legnagyobb tekintélyű mester, tehát legjobban figyeltek arra, hogy mit csinál. És a halálával elég fontossá tette ezt az utolsó periódust ahhoz, hogy nyilván elég jól emlékezzenek rá. Tehát azt gondolom én, hogy ebben a szövegben a legnagyobb eséllyel találunk nagyon pontos visszaemlékezéseket arra, hogy mit és hogyan tanította Buddha. Így például azt gondolom, hogy a Buddha utolsó szavait nagy biztonsággal ténylegesen így mondta, rendes szentember nem csak úgy feldobja a bakancsát, hanem felkészül erre a dologra, valami bölcs szentenciát előre megrág magának. Ezt nyilván a Buddha is így csinálta, vagy pedig csak megsegített a pillanat intuíció. Úgy búcsúzik a szerzetesektől, hogy Vajadhammá Sankhárá Appamádéna Sampádétha, ami összesen 4 szó, de hogyha meg akarnám magyarázni, akkor legalább 10 percet kellene róla beszélnem, mert sok értelme, és mindegyik értelme nagyon-nagyon releváns. Ahogyan ezt a szövegek magyar fordítója Vekerdi József fordította, az is egy jó fordítás. A
az összetett dolgok mulandók, törekedjetek szakadatlanul, csak azt nem lehet még belőle meglátni, hogy ez miért érdekes vagy mélységes. De ugyanez a szöveg jelentheti azt is, és biztos vagyok benne, hogy a Buddha erre is gondolt, hogy a belső késztetések leküzdhetők, ha nem tévelyektek, akkor célba értek. Mert még sok minden mást is jelenthet ez a mondat. Szintén ebből a Mahaparinibbána szuttából tudjuk, hogy a Buddha halála körül explicit megtagadja azt, hogy a tisztségét örökül hagyja bárkire. Vagyis nem nevez ki utódot maga helyett. Sőt, tulajdonképpen azt is megfogalmazza, hogy ő sem volt a szerzeteseknek a főnöke, vezetője, apátja, pápája, akármicsodája. Egész egyszerűen ő a megvilágosodott, akitől lehetett kérdezni, és ő válaszolt legjobb tudomása szerint, de ennyi. Nem érzi úgy, hogy ő rendelkezhetik a szerzetesek közösségéről, és éppen ezért nem rendelkezik arra, hogy kivezesse a szerzetesek közösségét a halála után. Ez egy nagyon fontos, természetesen én tartalmilag is borzasztóra izgalmasnak tartom, de hát történelmileg is egy fontos tényező. Tehát a buddhista szerzetesi közösség eredeti formájában egy vezető nélküli közösség, egy szigorúan demokratikus berendezkedésű rendszer, és pedig grassroots típusú demokrácia, azaz nem olyan, hogy szépen demokratikusan megválasztjuk a főnökséget, főhatalmat, parlamentet, akármi, hanem ilyen nincs benne. Egyszerűen szerzetesi közösségek vannak, amik kicsik, tehát a maximális méret ebben a korban nem nagyon lehetett 30 fő fölött. Ez amúgy gazdaságilag is elég kézenfekvő, nem nagyon tudott volna egyetlen egy akkori helység sem eltartani ennél sokkal több szentembert egy helyen. Ez azon túl, hogy én azt gondolom, nagyon jól összhangban a buddhizmus jellegével, tanításával, az a történelmi következménnyel járt, hogy a buddhizmusnak nem lévén feje, központi adminisztrációja, hierarchiája nem volt, ami összetartsa. Tehát ettől a buddhizmus egy nagyon sokágú jelenséggé vált. Az ágak közül némelyikben például szakítottak ezzel a tradícióval, nyilván mindnyájan tudják, hogy a tibeti buddhistának van például vezetőjük, ugye ez a Dalai Láma, és pedig mondjuk a buddhista tradícióban elég meglepő módon a Dalai Láma nem egyszerűen a buddhistáknak a vezetője, hanem hogy mellesleg Tibetnek a királya is. Ez már jó pár száz éve így van. Annak idején egy mongol kán találta ki ezt az ötletet, és ő ruházta fel az akkori nagy tekintélyű, de csak egy irányzathoz tartó tibeti vallási vezetőt egyszerre a buddhisták vezetője és Tibet királya címekkel. Másutt is van, tehát más buddhista hagyományokban is találunk különböző rangú vezetőket, bár az, hogy ennyire centralizált, hierarchizált legyen a rendszer, ez ritkaság. A buddhizmus nagy elágazásai, lehet úgy is mondani, hogy szakadás, de én inkább elágazásról beszélek. Elágazásai közül a legismertebb az, ami az északi és déli buddhizmusra osztja a buddhista tradíciót. Az északi buddhizmus nevezzük Mahájánának, ami szó szerint azt jelenti, hogy nagy út, vagy nagy jármű. A déli buddhizmus pedig a Mahájána követői Hínajánának, vagyis nyomorúságos, vacak, szűkös útnak vagy járműnek nevezik. Ők magukat Théravádinoknak, vagyis az idősek szavát követőknek nevezik. A déli buddhizmus jóval hagyományőrzőbb, mint az északi. Az északi buddhizmus az olyan területeken terjedt el, ahol az indiai kultúrkörnek csekély vagy semmi hatása nem volt, tehát ezt a Mahajánát követik Tibetben, jó részt Kínában, Koreában, Japánban. A déli buddhizmus elsősorban olyan területeken maradt meg, amik az indiai kultúrkör peremvidékéhez tartoznak. Magából Indiából a buddhizmus vagy 1000 éve kiszorult. Ceylonban, Burmában, Tajföldön és általában Dél-Kelet-Ázsiában terjedt el a Théraváda buddhizmus, a déli buddhizmus. A déli buddhizmus úgy tudja, hogy a
buddhista szent hagyományt a Buddha eredeti nyelvén őrzi. Ezt a nyelvet Pálinak nevezik, és ma már elég biztosan tudjuk, hogy nem a Buddha eredeti nyelve. Noha a Buddha értette volna ezt a nyelvet, közel állt ahhoz a nyelvhez, amit ő használ, de ő nem páliul, ami egy közép-nyugat-indiai tájszólás volt, hanem Magadhiul, ami egy jóval keletebbre használt nyelvjárás volt, beszélt a Buddha. Ez nem túl lényeges kérdés, csak egy kis apró pontoskodás. Az északi buddhizmus amennyiben ősi nyelven akarja őrizni a buddhai hagyományt, annyiban szanszkrit szövegeket őriz, de mindegyik említett országban a buddhista irodalom nagyobb része az ottani nyelven van. Persze ennek az irodalomnak a magvát a szanszkritból lefordított szövegek alkotják. Tehát lefordították ezeket a szövegeket szanszkritból tibetire, kínaira, japánra is, mongolra is. A buddhizmus tehát, mint ez eddigekből látszik, egy indiai eredetű világvallás, ami éppen Indiából kiszorult, egyébként egészen újon az elmúlt fél évszázadban újra megjelent Indiában sajátos, azt mondanám inkább politikai okok következtében. Tehát a kaszton kívüliek szabadságharcának egy eszközeként használják azt, hogy ezeket az embereket áttérítik a hinduizmusról a buddhizmusra, mert a buddhizmus nem igazán támogatja a kasztrendszert, míg a hinduizmusnak szerves részévé vált. A világvallások közül a buddhizmus a legsokarcúbb. Tehát azt gondolom, hogy egy amatőr, ha nem mondják meg neki, hogy ez is buddhista, az is buddhista, nagyon nehezen venné észre az azonosságot, a kapcsolatot a különböző helyi formák között, akár a szent helyek, akár a szent emberek megjelenése, öltözéke, akár a ritusok formája között nem olyan könnyű észrevenni a kapcsolatot. Egyetlen egy olyan globális buddhista szimbólum van, amit mindenki felismer, és mindenütt többé-kevésbé használják. Ez ugye magának a Buddhának a figurája, és pedig az a jellegzetes ábrázolása, ahol lótuszülésben, tehát ez a törökülésre hasonlít, csak a lábfejek nem a combok alá kerülnek, hanem a combok fölé. Egy közepesen nehéz pozíció, viszont igen alkalmas meditációra. Szóval egy lótuszülésben ülő emberkének a fém szobra, ez nagy eséllyel a Buddhát ábrázolja mindeme kultúrkörökben. Körülbelül ennyi a látható hasonlóság. Nagyon eltérnek a szövegeik, a vélekedéseik, az elképzelésük arról, hogy mi a jó, erényes, szent élet. Tehát sokkal nagyobbak a buddhizmus ágai közötti eltérések, mint bármelyik általunk ismert világvallás formái között. A buddhizmus egyes formái jóval távolabb esnek egymástól, mint mondjuk nem mondjuk keresztény irányzatok, hanem mondjuk mint az iszlám és a kereszténység. Mindenfajta felszíni dolgokban esnek egymástól jóval messzebb. Más szempontból viszont van egy nagyon-nagyon mély és erős egysége a buddhizmusnak. Ezt többé-kevésbé egyébként a buddhisták is érzik, tehát szemben az előbb említett, számunkra ismerősebb vallások képviselővel alapvetően egy vallás követőinek tartják egymást, alapvetően szimpátiával, szeretettel és érdeklődéssel fordulnak egymás felé. A tanítások, szövegek, hagyományok rendkívüli sokfélesége ellenére az ember elég sokat foglalkozik a buddhizmussal, akkor elkezdi érezni, hogy van egy nagyon-nagyon mély, borzasztóra lényeges egység a buddhizmus különböző formái között, ami tehát nem a formákra vonatkozik, hanem a legmélyebb tartalomra, ahogyan az emberhez viszonyul, ahogyan erre reagál, amilyen hozzáállást javasol a követőinek. Tehát az alapvető világszemlélet, attitűd, hangulat ad egy nagyon mély egységet a buddhizmusnak. Tetszett nekem, amikor a déli Theravada buddhizmushoz tartozó, nem túlságosan iskolázott, már meglehetősen öreg tajmester, meditációs mester életében először szembesült a másik irányzatnak, a Mahajánának a
csúnyán mondom, legszélsőségesebben elfajzott irányzata, ez a tibeti vadzsrajána, teli van mágiával, varázslattal, dobveréssel, koppanyacsontok rázogatással, meg mindenfajta furcsasággal. Szóval először találkozott ehhez a tradícióhoz tartozó lámával, elbeszélgetett vele egy pár órát, és akkor a végén azt mondja, hogy igen, tulajdonképpen mi is ezt tanítjuk, csak máshogy mondjuk. Tehát akik ezt a tradíciót komolyan követik, azok ők maguk is, tehát nem csak a külső elemző, nagyon hamar és világosan ráéreznek erre a lényegi egységre, ami persze megfogalmazni nagyon nehéz. És ez a lényegi egység, azt gondolom, hogy ez valóban a Buddhára megy vissza, tehát a mai buddhista tanítások részletei közül nagyon-nagyon kevés, azt gondolom. Ugyanakkor a tan lényege, az tényleg a Buddhára megy vissza, és ennek nyilván az az oka, mert nem volt egy profi intézményrendszer, ami fenntartsa ezt a tanítást. Ez a tanítás olyan erős, ha filozófushoz méltatlan fogalmaznék, olyan megtapasztalhatóan igaz, hogy az összes kacskaringóját a történelemnek lazán túlélte. Egyszerűen aki erre valamilyen módon ráérez, akármit is költ hozzá, ad hozzá, változtat a saját tradíciója szerint, ezt a lényeget érzi, éli és tovább tudja adni, tovább öröklődik. Hát megpróbálom önökkel megosztani, hogy mi is lehet ez az eddigiekből már sejtett, hogy tulajdonképpen borzasztóra egyszerű a igazsága a buddhizmusnak, ami áthatja a különféle irányzatait és szektáit mindmáig. És próbáljuk ezt meg úgy csinálni, hogy felolvasom önöknek az előbb említett első beszédet, egy kicsit tömörítve, mert hogy a buddhizmus borzasztóra fecsegős. Valószínűleg a Buddha is az volt, nem jellemhibából, hanem azért, mert az egyszerű tanítások elmondhatók 2-3 mondatban, csak éppen senki nem érti meg őket. Tehát ha lényeges egy egyszerű dolog, akkor azt egy kicsit rákcsálni kell. Ez az egyik oka, hogy bőbeszédű volt a mester. A másik pedig az, mint említettem, hogy magadhai nyelven beszélt, de páli nyelven maradt ránk a hagyomány. Tehát ebben az időben még nem volt központi tömegkommunikáció, ami egységesítette volna a nyelvet. Nagyon sok tájszólást beszéltek az ehhez a kultúrkörhöz tartozó emberek, és ahhoz, hogy megértsék, hogy mit mond egy erősen más tájszólást beszélő ember, különböző módokon részint le kellett lassítani a közlést, részint többletinformációval kellett ellátni, ahhoz, hogyha információ vészel a nyelvi különbség miatt, a lényeg mégis átmenjen. Ennek a legfeltűnőbb jele, amit a régi buddhista szövegekben mindent megtalálunk, hogy a mester a legegyszerűbb tárgyakat időnként 5 szinonimával nevezi meg, egy szuszra. Hát képzeljük el, hogy a kezedben van egy korsó, egy köcsög, egy bögre, egy pohár, egy edény, mondja a mester. Ennek az oka az, hogy a különböző helyeken különböző szavakat használtak, ha végigmondja mind az 5-öt, akkor a hallgatóságból nagyjából mindenki legalább egyre ráismert közülük, és akkor értette már, miről van szó. Ennek megfelelően, hogyha ezeket a szövegeket olvassuk, és nem hallgatjuk, és a mi anyanyelvünkre lefordítva szépen egységes nyelvre, tehát minden szavát értjük, akkor gyakran kicsit unalmasnak tűnik, szájbarágosnak, nehezen leküzdhetőnek. Ennek tehát ez az oka, lehet, hogy érdemes lenne olyan fordításokat is csinálni, ahol ezeket a stilisztikai vonásokat elbüntetjük. De nem biztos, mert lehet, hogy sokaknak, például nekem ez már így van, de egy kicsit szokni kellett, tehát egy bizonyos időről egész egyszerűen ez hozzátartozik a dolognak a zsáneréhez, tehát egy sajátos, mondjuk egy pervers esztétikai gyönyörűséget is nyújthat az embernek. Tehát van, akinek nem. Na minden esetre most akkor tehát egy picit megrövidítve lássuk ezt az első beszédet. A címe tehát a Dhammacakka Pavattana Szutta, vagyis a tan kerekének elindítása Vekerdi fordításában. Az ő fordítását olvasom.
szerzetesek, két véglettől kell távol tartania magát annak, aki remeteségbe távozik. Milyen két véglettől? Az egyik az, amely elmerül a gyönyörökben, a gyönyörök élvezetében. Ez üres, hitvány, közönséges, nemtelen, értéktelen. A másik az, amely elmerül az önkínzásban. Ez fájdalmas, nemtelen, értéktelen. Szerzetesek, a beérkezett mindkét végletet elkerülve rátalált a középútra, amely megnyitja a szemeket és megvilágosítja az elmét, amely nyugalomra, megismerésre, megvilágosodásra, kialvásra vezet. A kialvás az a nirvána szó. No, tehát itt elmondja azt, hogy hogyan is nevezi ő az ő tanítását, középútnak, Majjhima-gatinak, ami azóta is a buddhisták egyik használt megnevezése az ő tanításukra, és pedig azért középsült, mert két szélsőség között helyezkedik el középen. Az egyik a szélsőséges aszkézis, a másik pedig a világi élvezetekbe való belemerülés. Az aszkézist azt értjük, elmeséltem a Buddha félig legendás élettörténetét, az a rész az egészen biztosan igaz, hogy a megvilágosodása előtt nagyon durva aszkézissel próbálkozott. Erre tehát azt mondja a Buddha saját tapasztalatból, hogy ez fájdalmas, nemtelen, értéktelen. Egészen pontosan azt mondja, hogy szenvedelmes, nem árja és nem haszonhoz kötött. Ezt fordítja Vekerdi így. Ugye a lényeges része a kritikának természetesen az, hogy nem a haszonhoz kötött, vagy nem a célhoz vezető. Emlékezzünk, hogy a Buddhának a személy neve már az volt, hogy Siddhartha. A célját elért, itt ugyanez a szó szerepel, Artha Sanhita. Most szanszkritul mondtam ki a szavakat, már páliul ismertebb ez a szöveg, mindegy. Szóval azzal csak az a baj, hogy nem vezet célra, és mellesleg kellemetlen, és minek vállaljon az ember egy kellemetlenséget, ha nem jut vele sehova. Ez ebben az időszakban, ebben a kultúrkörben, ez tehát a Kelet-Közép-India, ahol a Buddha mozgott, egy nagyon bevett, sokféle irányzat által követett szent út volt. Tehát a nagyon erős, nagyon durva aszkézis, nem ritka az, tehát több vallási tradícióban megtaláljuk, hogy ennek az ideális csúcs állapot az pontosan az, hogyha az ember halálra éhezteti magát. Az nagyon nagy érdemeket szerez. Nos, ezzel tehát szakít a Buddha. A másik fele az nekünk egy kicsit homályosabb. Miért emlegeti a szerzeteseknek ez a világélettel szakított, magányosan vándorló emberfajtáról van szó? Miért emlegeti nekik azt, hogy a világi élvezetekbe való belemerülés? Itt csak tippelni tudunk. A szokásos értelmezés egyszerűen arra gondol, hogy hát normális világi életről beszél. Ez nem valószínű, mert a megcélzott közönsége, mint már említettem, vándoraszkéták, akik már régesség szakítottak a világi élettel. Úgyhogy én inkább arra gondolok, hogy annak a vallási irányzatnak, vallási megközelítésmódnak az elvetéséről lehet itt szó, amit hát történtek jóval később tudunk csak tisztán igazolni Indiában. Bő 1000 évvel később tudjuk egyértelműen demonstrálni, hogy jelen van. Tantrának nevezik ezt a hagyományt, ami abban a világszemletkörbe tartozik, ami az egész világ folyamatot egy férfi és női principium folyamatos egyesüléseként képzeli el. Ez Indiában elég széles körülön elterjedt nézet. Ami az érdekes azonban, hogy ennek egy nem illogikus, feltétlenül nagyon archaikus következményeként a rituáli legmagasabb formájának éppen a szeretkezést tartja ez az irányzat, az úgynevezett balkezes vámácsárin tantra. Természetesen nem egy akármilyen szeretkezés, nem egy rituálisan nagyon részletesen szabályozott szeretkezés, na de mégiscsak. Tehát az lehetséges
jelentése ennek a szövegnek az sokkal inkább az, hogy ettől a valami fajta vallási értéket, megvilágosodást keresők számára akkor is létezett úttól próbálja távol tartani a szerzeteseket a Buddha. Itt egy kicsit durvábban szól, mint az aszkézis esetében, ugye azt mondja, hogy üres, hitvány, közönséges, nemtelen, értéktelen. Minden esetre a Buddha két végletet elkerülve talál rá a középútra, ami ezzel szemben célra vezető, mert megnyitja a szemeket és megvilágosítja az elmét, nyugalomra, megismerésre, megvilágosodásra, kialvásra vezet. Mi ez a középút? Ez a nemes 8 rétű ösvény úgy, mint helyes nézetek, helyes elhatározás, helyes beszéd, helyes viselkedés, helyes életmód, helyes törekvés, helyes gondolkozás, helyes elmélyedés. No, ez a Árya, Astángika, Márga, Arió, Arthangikó, Maggó, Szanszkritul, Pálium kimondva így hangzik a neve. Szó szerint az Árya mondjuk nemes 8 tagú vagy 8 részű út vagy ösvény, ami a buddhista gyakorlásnak egyfajta kerete. Hát ebben a tömegségben elmondva, minthogyha nem is tartalmazna információt, ha meghallgatják még egyszer. Helyes nézetek, helyes elhatározás, helyes beszéd, helyes viselkedés, helyes életmód, helyes törekvés, helyes gondolkodás, helyes elmélyedés. Ez olyan úgy tűnik, hogy ezt akármelyik vallás mondhatná, hogy persze a derékhívő az helyesen gondolkodik, helyesen törekszik, helyesen él, helyesen beszél, tehát nagyon semmit mondónak tűnik így a szöveg. Persze, tehát ki kell bontani. Mondtam, hogy egyfajta kis KT nincs igazán végig ragozva. Csak hát a félművelt buddhista azért már tudja, hogy mikor, miről van szó. Ezzel együtt még ebben a túltömörített képletszerű formájában is észre lehet venni néhány dolgot benne. Ugye ez egy 8 tagú ösvény, nem egy 8 fokú lépcső, tehát nem egymás után következő tagokat tartalmaz, hanem a buddhista gyakorlásnak 8 párhuzamosan művelendő ágát. Ezzel együtt egyáltalán nem esetleges a sorrendje a 8 tagnak, tehát egy olyan sorrendiség van benne, hogy amilyen sorrendben kell eljutni odáig, hogy egyre többet megvalósítunk belőle. Csak azért nem lépcső, mert a korábbi fokokat nem elhagyjuk, hanem visszük magunkkal. Szóval az érdekes, mindjárt az elején nagyon érdekes, hogy a buddhizmus a helyes nézettel kezdődik, ami tehát szinte minden más vallással szemben azt mondja, hogy a buddhizmus az nem egy jó indulatból, szokásos szóval hitből, elfogadott gyakorlattal kezdődik. Ez az a gyerek még oázni is alig tud már elviszem keresztelni, alig totyog viszem a templomba, megszokja a szertartásokat, és majd a végén persze tanítom is a vallástanaira. Tehát itt nem erről van szó, ez a helyes nézetekkel kezdődik. A Buddha nem mondja, hogy csináljatok valamit azért, mert én azt mondom, hanem azt mondja, hogy elmondom, hogy szerintem mi a helyzet, és ha ti is így látjátok, akkor az első fokot elértétek, tudtok vele valamit kezdeni. És csak erre a helyes nézetre, tehát ha ide eljutott valaki, akkor jó, ha nem. Ha eljutott, akkor jöhet a következő, ez ugye a helyes elhatározás. A helyes elhatározás értelemszerűen ebben a kontextusban elsősorban azt jelenti, hogy valamilyen módon buddhista gyakorlóvá válik az ember, szerzetessé vagy világi gyakorlóvá. Ezek tehát bizonyos értelemben az előkészítő fokai a dolognak. A következő néhány az a standard erkölcsi előírások. Helyes beszéd, helyes viselkedés, helyes életmód. Ezeknek a tartalma is más szövegekből elég jól kibontható. A helyes beszéddel kezd, ami talán azért logikus, hogy így van, mert minden emberi viselkedés és cselekvés közül a beszéd a legállandóbb, az, amit legtöbbet művelünk. És
általában nem szokták észrevenni, hogy mekkora súlya van a beszédnek. Mivel a beszéddel hajtjuk végre a legtöbb cselekvésünket. Ezért igazából, ha itt nem csináltunk rendet, akkor nincs rend az életünkben, nincs rend a cselekedeteinkben. Mit jelent a helyes beszéd? Természetesen jelenti azt, amit nagyjából mindenfajta vallásos vagy erkölcsi tradíció, hogy ne hazudozzunk már össze-vissza. De ennél sokkal többet jelent. Jelenti azt, hogy a beszédünk legyen olyan, ami jóból ered és jót eredményez. Hogyha ezt lefordítom egy kis egyszerű hétköznapi nyelvre, akkor jelenti azt, hogy például ne pletykálkodjunk, ne rágalmazzunk, ne sértegessünk. Milyen egyszerű szóval bántani embereket, akik jelen vannak, akkor sértegetem, ha nincsenek jelen, akkor mondjuk rágalmazom. És nagyon hatékonyan lehet ezt tenni. Ugye a legtöbb emberi kapcsolat lezajlik úgy a legpozitívabb és legnegatívabb ágain át, hogy végig gyakorlatilag csak szóban érintkeznek az emberek. Az összes bántást civilizált ember megoldja szavakkal, nem kell rútosni, pofozni a másikat ahhoz, hogy tönkre tegyük. A buddhista szerzetes számára a helyes beszéd az ennél valami szűkebbet is jelent. Ez más szent hagyományokban is van ilyen, úgyhogy ebben az értelemben nem meglepő, de persze egy jól átgondolt dologról van szó. Lényegében a buddhista szerzetes ideális esetben, amit persze a szerzetesek döntő többsége nem tud betartani, ideális esetben lényegében hallgat, kivéve, ha erre valami jó oka van. És a jó okok közül egyetlen egy magától értetődőt ismer a hagyomány, ez az, hogy tanítja a buddhizmust. Tehát az jó ok, és nagyon kevés más jó van. Természetesen van, tehát hogyha valaki beteg és orvost hívok hozzá, az is teljesen jó. Most miért? A buddhizmus egy befelé forduló meditatív út, és ahol csend kell, belső csend kell, ez is jó. A másik ok pedig az, amiről az egész szerzetesi életmód szól. És az, hogy az ember nagyon gyarló. Talán egy buddha már nem, egy megvilágosodott már nem az. De aki még csak többé-kevésbé trampol előre ezen a nemes 8 tagú úton, az természetesen gyarló. Ezért hibákat követel, ha alkalmat kap rá. Úgyhogy legjobban kerüljük az alkalmakat. A szerzetesi életmód, ami tehát nem világi életmód, mindenek előtt ezt szolgálja. A szerzetes alapvetően nem vesz részt a világi életfolyamatokban, és éppen ezért nem érik mindazok az erős, intenzív befolyások, provokációk, stresszek, amikkel mindnyájan nap mint nap nagy tömegben szembesülünk. No hát a helyes beszédnek ez a felfogás, és hogy a helyes beszéd mindenek előtt a hallgatást jelenti, úgy a legkönnyebb nem hibázni, ha az ember nem szól. A hibázás bármelyik értelmében, abban az értelemben is, ami mi felénk eléggé jól ismert, ez a tahuisses philosophus mantisses, tehát ha hallgattál volna, bölcs maradtál volna ebben az értelemben is, de sokkal inkább a buddhizmust jobban érdeklő szempontokból. Tehát, hogy nem árt másoknak, és ha másoknak árt, persze önmagának is árt. Noha ez mifelénk nem olyan magától értetődő, de a buddhizmus alapvető gondolatkörében ott van. No, hát ugyanezen a nyomon kell és lehet értelmezni a helyes viselkedésnek fordítja, veked igazából helyes cselekedeteket jelent. És a helyes életmódot, a kettő között annyi a különbség, hogy amit életmódnak fordít, az ádzsiva, az igazából megélhetés. Tehát olyan módon kell biztosítani az életének a fennmaradását a buddhista szerzetesnek, ami összhangban van az ő szerzetesi státuszával és alapvető meggyőződéseivel. Mit jelent? Ez ilyen borzasztó egyszerű dolgokat jelent, hogy nem oldhat ki életet, nem segítheti ezt elő, nem árthat másoknak. Ebből például következik, hogy egy buddhista szerzetes az nem lehet kocsmáros, vagy nem lehet mondjuk méregkereskedő.
Persze konkrétan a szerzetes esetében a tradicionális Theravádin, tehát a déli buddhizmushoz tartozó szerzetes esetében elég pontosan meg van mondva, hogy hogyan is él ez a szerzetes, miből él meg. A szerzetesi fogadalmak közül az első az, hogy tartózkodik életkioltásától, és mindjárt a második azt mondja, hogy tartózkodik annak az elvételétől, amit nem adtak. Ez első vallás úgy tűnik, mintha a lopás tilalmát mondaná ki. Hát persze azt is kimondja, de ennél sokkal erősebbet mond ki. Azt mondja, hogy csak és kizárólag olyasmit vehet magához, amit adtak. Tehát egy buddhista szerzetes nem szedhet körtét a körtefáról. Akkor sem a vadkörtefáról van szó, mert azt nem adták neki. Tehát szigorúan csak adományból élhet. Ezért az a szó, amit mi szerzetesnek fordítunk, ez a páli bhikkhu, szanszkrit bhikksu, valójában azt jelenti, hogy kolduló. A helyes cselekedetnél is természetesen az alapnorma az, hogy egyfajta minimal art, tehát nem sokat cselekszik. Ideális esetben részint meditál, részint tant hallgat, részint elmegy az alamisna körútjára, aztán kész, mást sem. De lehet ezt általánosabban is érteni a nem ennyire ortodox szerzetesi életmódra, ahol ugyanaz a norma, mint a beszédnél. Tehát az ismérve a dolognak azt, hogy jóból indul és jó felé tart. Ez a jó felé tart egyébként nem úgy értelmezendő, hogy jó következménye van neki, mert hogy az ember nem Isten, nem tudja pontosan a cselekedeteinek, szavainak a következményeit. Tehát a jó felé tart az azt jelenti, hogy jóra irányul és jó szándék vezérli. A buddhizmus egyik nagy újítása a korban, hogy az infantilis következményetika helyett bevezeti a szándéketikát. A karma törvényt is úgy értelmezik, hogy nem annak lesz gyümölcse, amit tettem, hanem amit próbálok tenni. Azaz, ha én szíven szúrom embertársamat, csak egész egyszerűen teljesen véletlenül úgy alakul, hogy ezzel a szívét nem találom el, viszont éppen kihasítok belőle egy halálos mérget hordozó kis rovart, és ezzel megmentem az ő életét. Ez nem jó karma, ez rossz karma, buddhista felfogás szerint. Ártó szándékból született, rosszra törekedett, tehát negatív karma. Az, hogy az illető számára jó következménye volt, erre valószínűleg azt mondaná egy buddhista, hogy hát neki viszont nagyon jó karmája volt, hogy még az ilyesmi is jóra fordult nála. De ez az ő szerencsére és rajtam nem segít. Tehát buddhista szemszögből ez gyilkosság. Ugye a mai európai felfogás valahol középúton döcög a kétfajta etikai szemlélet között. Ugye, ha megnézzük a büntetőjogunkat, az alapvetően a cselekedeteket rendeli büntetni, de azért egy kicsit mérlegeli mellé a szándékot, és ugye előre megfontolt, nem előre megfontolt, stb. Illetőleg a bizonyos súlyos esetekben az előkészületet is, magyarán a szándékot is büntetni rendeli. Tehát van benne egy kis szándéketika, de dominál benne a következményetika. Ennek persze nem az a legfőbb oka, hogy ennyire primitívek volnánk, hogy még mindig a kisgyereknek a következményetikájánál tartanánk, hanem az, hogy a büntetőjog ugye nagyon súlyos következményekkel jár, nem lehet bizonytalan alapra építeni. Márpedig a szándékok csak nagyon bizonytalanul mérlegelhetők. Következmények viszont általában elég jól megítélhetők. No, a maradék 3 része a 8 tagból álló ösvénynek Vekerti fordításában helyes törekvés, helyes gondolkodás, helyes elmélyedés. Az elsőt én inkább úgy fordítanám, hogy helyes erőfeszítés, és az értelme egész egyszerűen a buddhista önépítő gyakorlatát jelenti. A másodikat úgy fordítanám, hogy helyes tudatosság, ami 2 dolgot jelenthet, és bizony meg nem tudom mondani, hogy melyikről van szó, nem, mint hogyha kizárnák egymást. Mindenképpen benne van az az elem, hogy ez sokkal állandóbb, mint az átlagemberben. De hogy ez a helyes tudatosság vajon arra vonatkozik-e,
hogy a buddhista egész életében, vagy legalábbis mondjuk nagyon sokszor annak fényében vizsgálja a dolgokat, amik történnek, és amiket ő tesz, hogy egy buddhista, hogy ezek helyesek, jók-e, tehát nem reflexből üt, hanem megfontolta. Vagy még egyszerűbben tehát, hogy a buddhista állandóan tudatában van a saját helyes nézeteinek, és ehhez kapcsolódó döntéseinek, vagyis nem olyan vasárnapi hívő, aki egyszer a héten rászán fél órát arra, hogy most vagyok rendes vallásos ember, és a hét többi részén nem foglalkozik ezzel. Tehát ezt is jelentheti, de az itt használt szó miatt gondolhatunk arra is, a szó az a páli szati, ez a legalapvetőbb bevezető, egyszerű buddhista meditációs gyakorlatnak az elnevezése, a satipatthana, a tudatosság megalapozása vagy létrehozása. Ebben a szóhasználatban a meditációnak nevező kicsit más, mint az európai szóhasználat. Szóval ez egy olyan gyakorlat, aminek semmilyen mélyebb célja nincs, valójában a tudatot akarja elnyugtatni és összeszedetté tenni. A gyakorló ilyenkor megpróbál önmagára, vagy önmagának egy-egy jelenségére figyelni. Manapság leggyakrabban, és a szövegekből megállapítanak, akkor is nagyon gyakran így volt ez. A lélegzetre való figyeléssel kezdődik, amiben nem az az érdekes, hogy észreveszünk, hogy lélegezzünk, bár a normál ember ezt viszonylag ritkán veszi észre, hanem az, hogy csak azt vesszük észre, tehát kiszorítjuk a tudatunkból más dolgokat, a kiszorítás nem jó szó, tehát nem egy erőszakos kizárás van, hanem inkább a figyelem összeszedése erre az egy témakörre. Ennek önmagában tehát semmi jelentősége nincs, egész egyszerűen a külvilágot távolítja el, és a belső magunkat teszi tudatossá. Tehát lehet, hogy erre utal, és akkor az utolsó tag, amit Vekerdi helyes elmélyedésnek nevez, ez a samádhi, szó páliul és szanszkritul és samádhi a szakneve. Ez tehát az elmélyedésnek, a mély meditációs állapotnak az egyik szakneve ebben a tradícióban. No, ez tehát az út, ami egy gyakorlati kérdés, és utána az út első lépéséről, a helyes nézetekről mondja el a mester a legalapvetőbbeket. Az út az 8 tagú volt, a helyes belátás pedig 4 dologból tevődik össze, szokásos fordításban ez a 4 nemes igazság. És ez a szenvedés nemes igazság, a szerzetesek. A születés is szenvedés, az öregség is szenvedés, a betegség is szenvedés, a halál is szenvedés. Kötve lenni ahhoz, akit nem szeretünk, az is szenvedés. Elveszíteni azt, akit szeretünk, az is szenvedés. Ha a kívánság nem teljesül, az is szenvedés. Röviden minden, ami a léthez köt, szenvedés. A buddhizmus alap észlelete, ami aztán öröklődik a hinduizmusra is, hogy úgy az egész élet, ahogy van, lényegében czóresz, minden szenvedés, ezt az egészet röviden így szokták mondani a buddhisták, hogy szabbandukham, minden szenvedés, minden szenvedelem és minden gyötrelem. A megjegyzésnek bizonyos része magától értetődő, ez a sok minden szenvedés észrevesszük. Tehát a bizonyos része meg nem, időnként az embernek az az illúziója támad, hogy tök jól érzi magát. Vigyorog, mint egy fakutya. És milyen jó is ez. De miért mondaná azt valaki, hogy szenvedés? Erre a kérdésre a szokásos magyarázat egyszerűen az, hogy természetesen vannak kellemes állapotok, helyzetek, csak hogy ezek is szenvedéshez kötöttek, és pedig minimum 2 időbeli irányban. Ha valami most jó, mert hogy a dolognak az a természete, hogy mulandóak, az el fog múlni, és utána sokkal jobban fog hiányozni. Ha csak úgy nem szerelmes az ember, ez egy szürke létállapot, de ha történetesen nagyon szerelmes, és ezt elveszíti ezt a szerelmét, akkor az sokkal rosszabb. A másik időirány az pedig úgy néz ki, hogy ha valami jó, és homo sapiensek révén elbírjuk képzelni a jövőt, akkor, amikor megvan, akkor jó, de amikor még nincs meg, amikor csak kinéztem magamnak, amikor sóvárgok rá, kívánom, törekszem rá, akkor szenvedést okoz. És persze törekszem, és gyakran nem érem el. Az is szenvedés. No, hát ez egy elég pessimista világdiagnózis. Annyira nem kell komolyan venni. Tehát
A Buddha nem azt akarja, ez sok más szövegben egyértelműen kiderül, hogy szembe jön vele egy mosolygós arccal, azt mondja, hogy ne hülyéskedjél már, ülj le, megmagyarázom, ne vityorogjál többet. Erről szó sincsen. Tehát tipikusan az, hogy mennyire szenvedelmes az élet, amikor nagyobb kontextusban van behelyezve, akkor azt látjuk, hogy ez mindig akkor meséli el, amikor valaki éppen nagyon szenved. Hát ebben a korban nem meglepő módon ennek a leggyakoribb helyzet az volt, amikor elvesztette valami fontos hozzátartozóját, leggyakrabban a gyermekét. És amikor azt próbálja neki magyarázni, hogy minden szenvedés, akkor valójában azt a meglehetősen egyszerű, de ténylegesen működő pszichés kapcsolatot használja ki, hogyha csak nekem egyedül rossz, és körülöttem mindenkinek jó, akkor sokkal nagyobb bajban érzem magam, mint hogyha úgy érzem, hogy nem csak én, hanem mindenki más. A nehézségeket sokkal könnyebb csapatban, közösségben elviselni. Ezt a mai ember elfelejti, mert nagyon ritkán adatik neki, hogy legyen egy olyan csapat, ami hajlandó vele együtt elviselni a szenvedéseket. De van egy ilyen tényleg sokkal jobb és sokkal könnyebb. Hát az emberek egy kisebb része, ma még legalább valami családféléje jutott, de már kisebb rész még jut egy olyan család, amire támaszkodni tud. Azt, hogy a szenvedések közül első helyen szerepel az a 3, ugye öregség, betegség, halál, amiket a legenda a Buddha ifjúkori élményeinek tulajdonít. Az nyilván nem véletlen, tehát ebből nőhetett ki az a legenda. És nyilván ez a megfogalmazás nagyon fontos volt a buddhizmus számára. Nem csak a buddhizmus, hanem valójában a legtöbb filozofálás kiinduló pontja az élet mulandóságával, romlandóságával való szembesülés. Heidegger úgy mondaná, hogy a beletartottsága semmibe. De azért ugyanarról van szó. A Buddha esetében azonban nagyon jól lehet látni, hogy a fontosabb része ennek a szenvedésnek, tehát a mulandóság okozta szenvedésnek, az nem elsősorban az, hogy mi magunk mulandóak vagyunk. Egyrészt maga a Buddha sem volt egy különösebben nyákbickölyök, tehát nem valószínű, hogy ez őt nagyon izgatta volna. Másrészt egy olyan kultúrkörhöz tartozott, ami erősen hitt az újjászületésben. Itt tehát nem olyan akasztó a halálnak a perspektívája. A megöregedés sem, az archaikus civilizációk még megbecsülték az öreg embereket. Tehát nem volt olyan szörnyű öregnek lenni. Persze, hát egy kicsit fárasztó, hogyha már a csúza és a köszvény kikezdi az embernek az ízületeit. De nem nagyon borzasztó. Tehát nem erről van szó, hanem a mulandóság szenvedés elsősorban arról szól, hogy körülöttünk mulandóak az emberek. Nem az a rettentő, hogy én meg fogok halni, az konkrétan egyáltalán nem rettentő, teljesen oké. Hát akkor én már nem bírok sírni. Hanem az a rettentő, és ezen egyáltalán nem segít az újjászületésbe vetett hit, hogy körülöttünk azokat, akiket szeretünk, azok meghalnak. Hiába gondolom, hogy paradicsomba megy, hiába gondolom, hogy újjászületik, akár istenként van, nagyon jó, több mindegy. Valójában, amikor a halottainkat síratjuk, nem őket síratjuk, hanem magunkat. Tehát minket ért veszteség. És ezt bizony nem lehet megúszni. Tehát egyetlen módszer, hogy megúszunk, hogy ne legyen senki, akit szeretünk. Úgy könnyű. De máshogy nem. No, a második nemes igazság. És ez a szenvedés okának nemes igazsága, szeretesek. Az ok a szomj, amely újjászületéshez vezet, élvezet és szenvedély kíséri, örömet talál különböző dolgokban. Ez a következő: gyönyörök szomja, létszomja, birtokszomja. De amit figyelünk, az első nemes igazság, az egy diagnózis volt, a második pedig az okát keresi. Ennek nyilvánvalóan az a motívuma, hogy a Buddha nem tüneti kezelésre tesz kísérletet, hanem oksági kezelésre. Látni fogjuk, hogy 4 nemes igazság erősen hasonlít egy orvosi folyamat leírásához, a diagnózis, az anamnézis, a prognózis és a kúra 4 eleméből tevődik össze. Most tehát az anamnézisnél az előzmények, az okok feltárásánál tartunk, ez a miből lett, miből származik a baj. És itt jön a buddhizmusnak az a bizonyos egészen hihetetlenül egyszerű, ám nem is olyan könnyű megemészteni
alapfelismerése. A szenvedés az nem azért van, mert a világ gonosz, mert a fejemre esik a világ cserébe, azért, mert valaki elszerette a babámat, vagy azért, mert elvesztettem az állásomat, vagy mert ellopták a mobiltelefonomat. Nem ettől jön a szenvedés. Azt mondja, hogy a szenvedés oka a szomj. A világban önmagában nincsenek jó és rossz dolgok. A jó és rossz az emberi értékeléstől függ. A világban értékmentes tények foglalnak csak helyet. Az, hogy egy mobiltelefon milyen módon változtatja az ő helyzetét, az önmagában sem nem jó, sem nem rossz. Én rossznak találhatom, ha az én mobiltelefonomról van szó, ami már nem az én zsebembe helyezkedik el. Az, akinek a kezében elhelyezkedik, teljesen ugyanezt a folyamatot jónak találhatja. Nem az eseményektől, nem a tényektől, nem az objektivitástól függ az, hogy valami jó vagy rossz, illetőleg, hát itt most a sokkal megfogható kérdésfeltevésem, mert a jó és rossz milyen homályos szavak. Hogy szenvedelmes vagy nem szenvedelmes. A szenvedés belül van, én szenvedek. Nagyon rossz, szűklátókör az észrevétel, ami ilyenkor mindig azt mondja, hogy mi ennek a külső oka. Természetesen én világot néző, észlelő ember vagyok, tehát a belső állapotaim összefüggenek a külvilággal, de nem igaz, hogy úgy függenek, hogy a külvilág okozza és automatikusan kiváltódik. Hanem ez múlik az én személyiségemben is. Tehát vegyük az előbbi mobiltelefonos példát. Tehát a zsebemből kilopnak egy mobiltelefont. Ha én nem is tudtam róla, hogy a zsebemben volt a mobiltelefon, arról sem tudok, hogy ezt ellopták, akkor nyilvánvalóan semmifajta szenvedést nem érzek. Ugye, tehát teljesen világos, hogy a szenvedésnek nélkülözhetetlen feltétele az, hogy mi van a fejemben. Csak attól jöhet. Most ennek a feltételrendszernek, ami tehát több, most jeleztem egy ilyen kognitív részét, ez a mit tudok, mit gondolok, tehát a legalapvetőbb elemét emelik ki a Buddha, amikor azt mondja, hogy az ok, tehát a szomj. Mert ha én tudom, hogy a zsebemben van egy mobiltelefon, de ez engem egyáltalában nem köt semmifajta heves érzelem ehhez a mobiltelefonhoz, akkor pontosan olyan tárgyszerűen figyelhetem azt meg, hogy valaki kilopta, mint hogy egy regényben olvasnék arról, hogy a 13. század az XY csavargó az ékkereskedőnek a zsebéből kilopta az erszényét. Egész egyszerűen bizonyos tárgyszerű érdeklődéssel látva, hogy ilyenek vannak a világban, eddig is tudtam. A dolog csak attól lesz más, mert én magam kötődöm a saját mobiltelefonomhoz. Valamiért azt gondolom, hogy ez borzasztóra fontos nekem. Normál körülmények között visszatekintve 3 hét távol, megvan az új, még sokkal villogó mobiltelefon, majd rájövök, hogy milyen hülyeség volt az ócska vacakhoz kötődni, hát tök jól jártam. Ugye még a számomat is megőrizhettem. Az egészet minden nagyszerű dolog ért el engem, hát ingyen vágják hozzá az ember a mobiltelefon. Mégis annak idején, amikor ellopták, akkor hogy felzaklatod? Teljesen rajtam múlik a dolog. Tehát ami az életben fontos, hogy megint értékkifejezésről van szó, szép és jó, vagy csúnya és rossz, örömteli vagy fájdalmas. Annak tehát van, persze, hogy van külső része is, de az értéktartalmát csak tőlem nyeri el. Ez tehát azt jelenti, hogy szabadságomban áll, teljes szabadságomban áll olyanná alakítani a világot, amilyenné akarom. Lehet, hogy nem tudom felemelni ezt a plafont itt. Elég valószínű, hogy nem tudom. De az, hogy ezt én milyennek értékelem, milyennek látom, ez teljesen rajtam múlik. Az is lehet, hogy kétségbe esem ettől a korlátomtól, hogy nem tudom felemelni ezt a plafont, de azt hiszem, hogy megértik önök is, hogy nem esem kétségbe. Pontosan ugyanígy szabadságomban áll eldönteni, hogy én mennyire leszek ideges a mobiltelefonom ellopásától. Teljes egészében szabadságomban áll. Más kérdés, hogy nem egy egyszerű kognitív döntésről van szó. Most úgy döntök, hogy mostantól kezdve nem foglalkozom ilyen kis butaságokkal. Ez kevés. Ugye az ember nem egyszerűen tudatból ásik vissza, a kis részben áll tudatból, sokkal inkább mindenféle mélyen begyökerezett dolgok vannak bennünk. Tehát ha így döntök, ugye most éppen a 8 tagú és egy második tagjánál vagyunk, a helyes elhatározás. Az kevés, tehát utána még jönnék el a helyes gyakorlatnak, amivel ténylegesen úgy átalakítom a saját lelki szerkezetemet.
hogy ez megvalósuljon. Ehhez kell az ösvénynek az összes tagja. Tehát a gyakorlás mindegyik részére szükség van ahhoz, hogy ez a változás bekövetkezzen, és nem egy gyors változásról van szó, de higgyék el nekem becsszóra, hogy megcsinálható. Azt meg hát tulajdonképpen azt is higgyék el, hogy szerintem érdemes. Érdemes megszabadulni mindenfajta kötődésektől. Na most itt figyeljünk még egyszer a megfogalmazásra. Buddha azt mondja, hogy az ok a szomj. Vekedni gyengébbek kedvéért gyorsan megmagyarázza a szögletes zárójel között, hogy a vágyról van szó. Téved. Nem a vágyról van szó, hanem a szomjról. A szomj nem egy akármilyen vágy, és nem az a specialitása, hogy egy bizonyos objektumra, folyadékra irányul. Természetesen metaforáról van szó, a szomj jellegzetessége nálunk is, Indiában, amely egy meleg hely, sokkal inkább, hogy kínzó. Tehát a Buddha nem azt ajánlja, hogy légy, mint szikla, rendületlen, tompa, nyugodt, érezetlen. Ez most nem egy buddhista szerző volt, hanem csak azt mondja, hogy ez eszetlen, sóvárgó rátapadástól lépj hátrébb. Egyáltalán nem azt mondja, hogy ne örülj annak, ami szép és jó az életben, hogy ne szeresd embertársaidat, semmi ilyesmit nem mond. És azt sem mondja, hogy ezek szenvedelmesek, szenvedéshez vezetnének. Ebben a szövegben nem szerepel, tehát egy nagyon-nagyon közismert buddhista alaptanítás. Ez a 4 brahma vihára, 4 szentséges állapot. Magyarán az a 4 tudatállapot, amit ideális esetben a szerzetesnek meg kell magában valósítani. Ez a metta, a baráti szeretet, a mudita, az örvendezés. Baráti szeretet a lények iránt, elsősorban emberek iránt, az örvendezés a világ jelenségei fölött. Ez a kívánatos, a tökéletes szerzetes csak ezt a 2 gyakorolja. De ez nem sikerül, akkor jön a másik 2, ez a joghiány, legalább arra tegyünk kísérletet. Ha már nem bírok valakit baráti szeretettel elfogadni, akkor gyűlölet és harag helyett forduljék felé könyörülettel vagy részvéttel. És ha valamit a világban már nem tudok primer élvezni, nem tudok örvendezni fölött, akkor az upekha, a nyugodt távolságtartó rátekintés a kívánatos attitűd. Tehát a buddhizmus kimondottan pozitív attitűdöt javasol a világgal szemben, csak nem sóvárgó, mohó attitűdöt. A harmadik nemes igazság. És ez a szenvedés megszüntetésének nemes igazság a szerzetesek. A szomjnak teljes vágytalanság révén történő megszüntetése, elvetése, feladása, elhagyása, elutasítása. Hát ez annyira nem meglepő. Ha a szenvedés oka a szomj volt, akkor a szomjnak kell végét vetni, ha a szenvedésednek végét akarjuk vetni. A fordítás, most ugye nem bírom megsporolni a filológiai megjegyzést, amikor azt mondja, hogy teljes vágytalanság révén, akkor félrevezető. A helyes fordítás teljes szenvedélymentesség révén. Nem ugyanaz. Tehát a vágy a magyarban több értelmű szó, néha bizonyos kontextusokban a nagyon intenzív vágyakra használjuk, de néha nem, hanem általában filozófiai szövegben nagyon gyakran bármifajta motiváltság, valamire irányultság leírására. Tehát ezért a szenvedélymentességet ajánlom maga a szó, amit szerepel, a rága, a rágától való megszabadulás, a rága kimondottan a nagyon erős szenvedélyt, a szerelmi szenvedélyt, illetve a dühöngő őrületet jelenti ezekben a nyelvekben. Tehát ezektől kell maradéktalanul megszabadulni. Ez nem olyan egyszerű, egyébként sokat kell hozzá gyakorolni, amit el lehet érni, hogy ritkábban és kevesebb okból ragadja el az embert ez a nagyon-nagyon erős szenvedély. És micsoda meglepetés, a 4. nemes igazság, ugye a kúra része a dolognak, és ez a szenvedés megszüntetéséhez vezető út, nemes igazság a szerzetesek. Ez a nemes 8-ágú ösvény. Ugye, tehát a 2 tanítás, a 4-es és a 8-as összeér. A nemes 8-ágú ösvény első tagja a helyes nézetek. A helyes nézetek éppen egy 4 nemes igazságot jelenti. A 4 nemes igazság 4-e, a módszert nem más,
mint a nemes 8 tagú ösvénynek a követése. Ez tehát a buddhizmus magtanítása, amiből látjuk, hogy ez alapvetően egy tisztán gyakorlati életvezetési tanítás. Hát, ha a filozófiai összetevői közül címkézzük fel, akkor azt mondjuk, hogy egy tisztán etikai tanításról van szó. Vallásnak pedig nagyon-nagyon különös, hiszen nem szerepelnek benne istenek. A buddhizmusnak nincs tanítás arra vonatkozóan, hogy vannak vagy nincsenek istenek. Másképp, hogy rengeteg buddhista szövegben szerepelnek istenek, általában mindenütt a helyben népszerű ismert istenalakok. Tehát a buddhizmus nem ateista, de nem isteista. Egész egyszerűen nem része a buddhizmusnak ez a dolog. Ennek megfelelően egy buddhista az lehet keresztény, vagy lehet muszlim. Ezt fordítva nem mondanám, hogy egy muszlimnak vagy egy kereszténynek meg van engedve, hogy ő buddhista legyen. Buddhizmus egyáltalán nem szigorúzik a nézetek tekintetében. Azt mondjuk próbálja Buddha hangsúlyozni, hogy ne hozzuk be ezeket a kérdéseket a szerzetesi életbe. Ne nyissunk egymással világnézet és vallási vitákat. Ezekről mondja a Buddha mindig azt, hogy nézetek sűrűsége, nézetek bozótja, amiben csak eltévedni lehet. De egyáltalán nem akarja előírni másnak, hogy mit gondoljon a világról. No, ebben a nagyon-nagyon gyakorlati tanításban azért itt-ott van egy icike-picike más is, tehát egy icike-picike metafizika is van, nem függetlenül a gyakorlati tanítástól. Már említettem, hogy Szabban Dukha, minden szenvedelmes, ez a világ 3-as jegyének, a Tilakhanának az egyike. A másik kettő pedig úgy hangzik, hogy Szabban Anicca, minden mullandó, és Szabban Anattá, minden éntelen. Ez a 3-as jegye mindennek, ami a világon van. Ez összefügg egymással. Abban az értelemben függ össze, hogy minden éntelen, magátlan, vagy filozófiai szakszóval inszubstanciális. Nincs egyetlen egy olyan izésem a világon, amit szubstanciának, dolognak lehetne nevezni, vagyis valami olyasfajta lényeg, ami örök, változatlan, megmarad, ami a dolog, ami felvett tulajdonságokat, ami mozoghat. Hanem csak többé-kevésbé stabil jelenségek vannak, de valójában ezek is pillanatról pillanatra változnak, csak legfeljebb nem olyan feltűnő. Természetesen nem össze-vissza sorozatba rendeződve változnak. De semminek a mélyén nem találunk egy ilyen abszolút szubstanciát, amitől ő az, ami. Ha megpróbálnám megmondani, hogy mi a mobiltelefonnak a szubstanciáját, az egész, ezt nyilván nem lehet mondani, mert hiszen bárhol letörök belőle egy kis darabkát, az attól még ő marad. Tehát akkor az biztos, hogy nem az volt. Ez bármelyik részére így lehet. Esetleg a programja lenne az. Na, tehát ha veszek egy programot önmagában, senki nem mondja, hogy mobiltelefon, stb. Tehát ha keressük ezt a szubstanciát, ezt az eszenciát, nem találjuk meg a dolgokban. Noha mi szeretünk úgy ránézni a világra, mint hogyha stabil dolgokból tevődne, ezt a szubstanciákból. Ez gyakorlati szempontból nagyon praktikus. Amikor a buddhizmus hangsúlyozza ezt, hogy minden szubstanciátlan, akkor ezben a fő mondani valója, hogy tehát minden mulandó. Azért mulandó minden, mert semminek sincs valamifajta örök, a fennmaradását garantáló eszenciája, lényege, veleje. Ennek részeként a buddhizmus az embert is úgy elemzi, mint ami különböző folyamatoknak az egysége, de nincs benne valami abszolút változatlan, megmaradó dolog. No, és a mulandóságból következik a szenvedelmesség, ezt viszont már megbeszéltük. Szintén egyfajta metafizikai tanításnak lehet gondolni a buddhizmuson belül az újjászületésekre vonatkozó tant, és ezzel összefüggésben a karma tanítását, amit már említettem. Itt az érdekes kérdés, hogy a csodával lehet újjászületni, ha nincs az embernek szubstanciája. Az a szó, amit úgy fordítottam, hogy szubstanciátlanság, elsőre úgy fordítottam, hogy éntelenség, vagy önmagátlanság. Nincs az embernek átmanja. Ezt hindu kontextusban, ezt a szót, ezt lélekkel szoktuk fordítani. Hogy lehet lélek nélkül lélekvándorolni? Nos, a buddhizmus egy teljesen korrekt és értelmes választ ad, pontosan ugyanúgy, ahogy egy materialista számára semmi problémát nem jelent annak a felfogása, hogy én ugyanaz az ember vagyok, mint csecsemőkoromban. Pedig az összes atomom kicserélődött azóta, a struktúrám teljesen kicserélődött. Ugye? Hát ránézve is abszolút más vagyok.
minden más. És mégis ugyanaz vagyok, egész egyszerűen egyfajta oksági sorozatban rendeződik, meghatározta a korábbi állapotok későbbit, így módon függ össze. Most hát így lehet lélek nélkül lélekvándorolni, vagyis az az entitás, ami az életemben az én testemet összetartotta, annak lehetnek valami olyan következményei, hogy ettől erős függésben jön létre, alakul ki egy újabb lény. A finomabb technikák részletezésétől a klasszikus buddhizmus tartózkodik, persze bizonyos késői válfajai megpróbálják a pontos mechanikát kidolgozni, ezt gondolom nem nagyon érdekel minket, tehát leginkább a tibeti hagyományból ismert ez a halál utáni közteslét, stb. Mindenfajta átalakulási ötletek. Sokféleképp lehet ezt kezelni. A karma törvény, amiről tehát azt gondolja, hogy átnyúlik egyik életből a másikba, persze minden bizony a Buddha is így gondolta, de az igazán lényeges vele kapcsolatban nem az a karma törvény, egy általánosítás valamiben, amit mindjárt tudnánk, ha kinyitnánk a szemünket, ezt itt az életben lehet tapasztalni. Ez a jó tett helyébe jót vágy, rossz tett helyébe rosszat vágy. Túl sokat nincs most már időm erről mesélni, egyszerűen gondoljanak utána, hogy ez mennyire így van. Nem feltétlenül attól kapom a jót, akinek én a jót adom. De visszajön, egész egyszerűen jó embernek lenni, mellesleg tisztességes dolog, meg klassz dolog, meg minden, de a világ legjobb bulia. Megéri, csak jó ember lehet boldog. Tessék egyetlen egy rossz embert mutatni a világban, aki boldog. Nincs. Hogyha azt gondoljuk, hogy ő rossz és mégis boldog, akkor valamelyikben tévedünk. Vagy nem boldog, csak vigyorog, vagy pedig nem rossz. Én egy rossz aspektusával találkoztam. Nem feketék-fehérek az emberek. Egy rossz ember belülről rágja a féreg. És megeszi. Tessék megnézni a saját életükben, tessék megfigyelni. Csinálunk valami nagyon rosszat. Villámgyorsan visszaüt. Ennek persze a buddhizmus megadja maga mechanikát hasonlóan, mint az előbb az újjászületésekről meséltem. Ez a hogyan hat az. Amikor én rosszat cselekszem, magamat rombolom leginkább. Mert tudom, hogy rosszat cselekszem. Nem arról az, hogy véletlenül csináltam. Belül érzem a feketeséget feljönni. És ha nem lelkiismert fordulásként azonosítom, tök mindegy, hogy azonosítom. De olyan sötétség, belső kavar jön létre, amitől befogadó leszek ezekre a rosszakra, és megtalálnak. Néha egész meglepő módon úgy érzi az ember, hogy mintha valami csodálatos erő gondoskodna róla, vagy egy igazságos bíró. Nincs semmi igazságos bíró, egyszerűen működik, bennünk van a hatásmechanizmus. Ez tehát a karma törvénye ebben az életben is érvényesül, csak ezt általánosítják a későbbi életekre. No, hát ennyi fért a mai órában, mi érzik, hogy semmi, de ilyen ez a kurzus. Köszönöm szépen. Elhangzott a Buddha. Ruzsa Ferenc előadása. A felvétel 2008-ban az ELTE BTK-n készült.